Jártó Róza versek. Minden vers megjelent. Anya, nézd, egy szép virág című kötet vers. A veréb álma. Én már voltam sas. Egyszer, nagyon régen, de kitették a szűröm egy sötét éjjel. Itt már nincsen helyed, a fészked már enyém, neked meg jusson a penészes kenyér. Én már megtanultam verébként élni, verébként szárnyalni fel az égig. Hamarosan elérem a felkelő napot, és álmodom a szebb jövőt, mint a sasok. Barátság. Megbántottál. Bántottalak, hogy fájjon neked is. Lépni kéne valakinek, de a konokság nem engedi. Láb nem mozdul, a szív bezárt, most merre visszutad? A barátság ennyi volt, verszenkedik múltad. Ha ennyi volt, tényleg volt, vagy csak álmodtuk. Szeretetről, megértésről mi is csak papoltunk. Nézd, kezd el te, hisz neked fáj, keresd meg az utat, a mérleg nyelve egyenest a barátságra mutat. Szaladj hozzá, fuss, fogd meg a kezét, ne vessetek egy nagyot a szép emlékekért. Okos enged, szamár szenved, ez most jó tanár, nincs nagyobb értéked a barátságánál. Árvaság. Anyám kapott egy cicát, olyan édes kis szőrmókot. Ő is egy árva volt, ki vad kutyáktól s emberfiától űzve a kertek alatt kóborolt. Kutyák kergették, átszaggatta kicsiny kis életét, pedig csak egy bűne volt, árva lett, kinek életébe nem volt menedék. Összebújnak, együtt várnak, mint védtelen gyermekek, együtt várják a világ véget, még az élet lepereg. Könnyes szemmel nézegetem esténként a két árvát, ahogy egymást dédelgetve oldják szívük magányát. Egy hűszfa poéta dala. Verset írtam. Mertem. Ettől gazember lettem. Utat kerestem. Leltem. Ettől hazátlanná tettek. Igaz poéták hitték. Az igaz szó csak övék. Mindenki más csak barbár. A leírt szó csapodár. Bárhonnan jön szavunk, bűnös ki meghallja a hangunk. Ott a helyet, honnan jöttél, lelkestől a porba lögtél. De a por nem mocsár, mely elnyer. Megyünk felemelt fejjel, de nem neki a falnak. Ahol igazak vannak, ahol fáklyák égnek, ahol lángja van a fénynek, ahol poéták laknak, akik utat mutatnak. És egy utolsó vers, amit egy nagy-nagy költő írt. József Attila, ne légy szeles! Ne légy szeles! Bár munkádon más keres,
dolgozni, csak pontosan szépen, ahogy csillag megy az égen, úgy érdemes.